Na srácok, sziasztok, folytatjuk a nöfös heatot, és hogy mit fogunk csinálni, azt még egyelőre nem tudom, mert ugye arról volt szó, hogy sztori küldetéseket kéne továbbvinni, de egyelőre nincsen egy se, ami elérhető volna, úgyhogy kimegyünk szépen, és megcsináljuk a nappalos versenyeket. Ha jól láttam, akkor zömmel drift van, úgyhogy driftálni fogunk. Utána átmegyünk az éjszakába, megcsináljuk az ottani versenyeket is, és reménykedünk benne, hogy utána kapunk valami sztori küldetést is, de előtte, mielőtt én elmennék bárhova is, itt van itt egy ilyen, ami már elérhető, úgyhogy oda megyünk, gyorsan oda utazunk, és felszedjük ott a Verdát, mert elvileg ott egy autót kell felvenni. Legalábbis nekem a játék azt hazudja. Hát ez egy Aston Martin. Azt mondja, hogy pick-up, és éjszaka elérhető, úgyhogy ez valami éjszakai versenytéma lesz. Hát most vagy le kell nyomni az Aston Martint, és hogyha sikerül, akkor miénk, vagy eleve azzal kell versenyeznünk. De ahogy látom, eleve azzal kell versenyezni. Remélem copyrightos ez a zene, mert azt még szeretném. Úristen! Jó, ez az imenő volt. Nice wheels. Okay, the client on this one is a league member, so they're gonna expect the best. And you're gonna need to bring it if we have any hope of tracking down this stolen car. Now, we got a location for where the DB5 was taken. I've got a contact who works for the building security down there. They've stashed the CCTV footage from multiple cameras. You just need to collect it. Oh, and our boy wants to know I got someone legit on the case. So first, you gotta put on a little show. Hát, úgy néz ki, hogy ez így ennyi. Vannak ilyen új versenyek. Sprint. De akkor menjünk és versenyezzünk. Hát akkor változott a terv. Kevesebb, mint 3 perc alatt. De arról volt szó, hogy nappal versenyzünk, hát abból elég gyorsan éjszakai verseny lett. Nyilván annak a rendőrnek pontot kell lennie. Vajon, hogyha én így gyökkettővel elmegyek, így, akkor bántani fog engem? Betartom a kreszt, nem bánthatsz. Szabályos előzés. Na, jó van, nem bántott a rendőr bácsi, mert lassan mentem. Na, viszont én nem ez az autóval akarok versenyezni. Ó, bazzeg, de hát ide miért nem ajánlja fel, hogy autócsere? Ez hülye. Miért nem ajánlotta fel? Általában minden verseny előtt fel szokta ajánlani, hogy autócsere. Most valami oknál fogva a játék azt mondta, hogy nem. Na mindegy. Nagyon eredményes volt az este. Na, nem tuningolni akarom az Aston Martint, hanem kérem vissza a Nissanomat. Ezt kérem, kösz. És már csak azért is hallod, hogy nekem a játék nem mondja meg, hogy mikor versenyezzek. Majd azt én tudom. Hogyha én nappal versenyzek, akkor nappal akarok versenyezni. Nem, pont fordítva. Ha én nappal akarok versenyezni, akkor nappal versenyzek. Na, szóval. Hát akkor menjünk ide, mert ez közel van. Ott van! Change car!
Na mindegy. Ezen ne akadjunk fenn. Jaj, ez nem is drift, hanem az a hülye time trial. Úristen. De jól néz ki ez a taliga. Egy Ferrari-t letaligázni az eléggé flagma, nem? Nitro, gyerünk. Aki az le van maradva, nagyon jó. Nyertünk. Végül csak harmadik neki futásra sikerült. De megérte. 30 ezer. Zsír! Még hittem azt, hogy ezek driftek lesznek? Na, körverseny. Gyűjteni kell egy kis dollált. Le kéne egyébként már cserélni azt az autót, mert tervezem egy jó ideje, pedig nagyon bitangul megy már. Na, tessék, hogyha rendesen széles úton kell menni, nyilván jobb a helyzet. Olyan szűk, lezárt utakon. Fúj! Itt legalább van helyem érvényesülni. Hoppá! Kis levágás, nem levágás, ahogy mondani szoktam. Most kéne a nitrót elnyomni hosszú egyenesben, de hát ugye nincsen. Shit, nem baj. Na, egy kör. Jó lesz ez. Jó. Szóval lesz itt valahol egy hosszú egyenes szakasz. Ez. Jaj, vedd a kanyart, légy szíves. Ötszáz méter, azt hiszem nyertünk.
de... Áú, ez hangos volt, de igazából ez már a rajtnál eldőlt, hogy ki nyert. Na, király. Érted? Egy ilyen kis szaros Nissan. És helyben hagy mindenkit. Na, következő verseny. Ez megint ilyen időmérő. Ugye azt nem akarom most megcsinálni. Viszont itt van egy drift. Sok pénzt nem fogunk érte kapni, de legalább megcsináljuk. 19 ezer. €110,000? Sima liba. Éppen hogy. Éppen hogy megvolt. Hí. Na. Hát ez nem ment le elsőre, maradjunk annyiban. Jöhet akkor a következő. Hát úgy gondolom, hogy ezek a drift versenyek, ezek ilyenek lesznek.
az anyja. Hol van már? Ja, itt. Na. Na nézzük akkor. Ez se nem lesz egyszerű, már látom. Mi a cél? 100? 75 ezer. Jézusom. Az előző verseny a 110 ezeret alig értem el. Három kör ugyanúgy. Ez is karcsú lesz. Á, 75 ezeret nem szedünk össze. Talán. Ne! Nem hiszem el! Megvan! Nem hiszem el! Azt hittem, hogy nincs meg. Hú. De megvan, hál' Istennek. Hú, ez az autó nagyon nem driftre való. Ez nagyon nem driftre való. Valahol itt láttam egy újat. Azt ott megcsináljuk. Hú, és egyébként mindjárt el kell mennem itthonról.
Úgyhogy videót kell majd nagyon durván vágni. Mert annak ellenére, hogy a PS4-et tök ritkán kapcsolom már be, de bekapcsolom és használom. Elvittem és kitakarítattam, meg újra pasztáztattam, meg ilyenek. És... alatt nincs 20 perc, hogy leadtam a gépet, és már szólt a srác, hogy kész van. Na mindegy, úgyhogy mindjárt megyek, aztán majd folytatjuk. De ezt a versenyt most már megcsinálom, mindenféleképp. Na, gyerünk, gyerünk, menni fog. Jaj! Nem, nem. Nem nyomjuk a nitrót, még fölösleges. Nem tudom, hogy hol kéne. Jahoj! Az ezeket az ágakat nem kéne levagdosni, hogy ennyire belóg az útra. Mifelénk ezeket levagdossák, csak mondom. Na, szóval egy kör. Szóval, ja, kíváncsi leszek, hogy mennyivel lesz halkabb a PS4, mert tényleg elindítottam rajta egy Mio 2-t. Szóval, ugye, amikor megjelent a játék, egy deka hangja nem volt a konzolnak, és... most a napokban elindítottam rajta, kíváncsiságból. Szóval, hallott, fel akart szállni az asztalról. Aztán ugye nem is volt itthon elég sokáig, hogy meglett a PS5, odaadtam sógoroméknak. És... letöltöttek rá nem tudom, hogy mennyi játékot, aztán jött is a panasz mindegyik után, hogy... hát a Dirt 2 alatt, hogy mennyire... Dirt Rally 2 alatt, hogy mennyire hangos. Hát mondom, ilyen. A Last of Us 2 alatt, hogy milyen hangos. A God of War alatt, hogy hangos. A Pókember alatt, hogy hangos. Azt vissza is adták, hogy hát nem tudják használni, mert a gyerek nem tud aludni tőle. Hogy úgy voltam vele, hogy ha már akkor visszakerült, akkor rendeszedetjük. Most már csak azt kéne kitalálnom, hogy PS3-ra kitől tudnék olcsón szerezni játékot, mert vannak olyan címek, amik úgy érdekelnének. Meg mondjuk az is érdekelne, hogy most miért üvölt a játék ennyire. De már így a videó eleje óta azt ülelem, hogy geci hangos. Nem volt ez ilyen hangos eddig. Vagy a fülhallgató van letekerve. Illetve eddig le volt, és most már föl van. Arról se tudja. Mert én nézem egyébként a csúszkákat, és egész jók vagyunk. Tehát még mindig hangosabb vagyok, mint a játék, elvileg. Ez viszont beszakította a dobhártyám. Jézusom. De tényleg, ez mi ennyire rohadt hangos? Mindjárt megnézem.
Az a baj, nem emlékszem, hogy a játéknak a hangerejét mennyire vettem le. De szerintem tuti, hogy a plafon most. Nem. Várjál. Hát mondjuk lehet így kéne használni. Na mindegy. Ó, és azt figyeld, elérhető lett ez a küldetés. Nagyon jó. Meg most már ez is elérhető. Nagyon jó. Itt megint van egy drift verseny. Jó, hát ezeket a nappalos versenyeket majd megcsináljuk. De én akkor most, ha már itt vagyunk a garázs mellett, én ide bemennék, ha megtalálnám. Így. És innen fogjuk majd folytatni egy vágás után. És megcsináljuk a maradék nappalos versenyt, aztán kimegyünk az éjszakába, és szerintem a videó végére meg elindítunk valami sztorit. Úgyhogy vágás 3, 2, 1. Na, most, hogy hazakerült a PS4, menjünk vissza és versenyezzünk egy picikét. Na, egyébként kipróbáltam, és sokkal, de sokkal halkabb kellett már az a pasztázás neki. Mutatta a srác egyébként, hogy hogy nézett ki előtte és utána. Katasztrófa volt a PS4-ben a paszta. Nem is volt rajta kb. Ami meg igen, az mellé volt folyva, meg volt kötve. Nem is vezette el a hőt, ahogy kellett. Tehát csodálom, hogy nem égett le csóró PS4 Pro. Na mindegy, tehát szörnyen nézett ki. De mondom, leteszteltük. Nagyon patika lett. Na, közben induljunk el, megint driftelni fogunk. Driftelni kell. Nem is figyeltem, volt egyébként oda gyors utazás. Szerintem nem. Az autóm az meg olyan gyors. Lehagyja a kamerát. Nem mentem neki, csak úgy látszott. Jézusom! Minden a legnagyobb rendben. Ja, lett volna gyors utazás. Itt van jobbra. Most már mindegy. Na. Megérkeztünk. De az autó az megvan hozzá, csak... Ugye nyilván az előző drift versenyeknél azért éreztem, hogy nem kimondottan driftre, hanem sima aszfalt versenyre van kiépítve. Könnyű kicsapni a seggét, csak hát na. Jó, 90 ezret kell összecsúszkálnunk, nem tudom, hogy ez hogy fog menni. Thank you.
Mondjuk láttam az utat, amúgy. Na jó, talán. Ez nagyon rossz volt. Hú, ez meg még rosszabb. Megvan! Megvan! Szörnyen rosszul ment ez a verseny, de lényeg az, hogy a kitűzött pont megvan. Nem sokkal, de megvan. 16 ezeré, aztán ennyit szenvedni. Szaknyű, szaknyű volt. Na, következő verseny. Hát ezeket a időmérőket én egyelőre nem igazán erőltetném. Ó, de jó, itt van megint egy ilyen. És oda nincsen semmi... Talán ez. Jó, még lenyomunk egy driftet. Aztán átmegyünk éjszakába. Szerintem más nappalos versenyem nincsen, csak ezek a hülye időmérők, de azokkal nem akarok most foglalkozni. Na, ilyen helyen miért nem lehet drift versenyt csinálni? Ahol tényleg lehet rendesen driftelni. Na mindegy. Moonshine! 14 ezerért, és figyeljétek meg, mennyit fogok szívni. Inkább azt mondnak, hogy mennyi pontot kell szereznem. Igen, figyelek. 70 ezer. Új, akkor ez jó szopatós pálya lesz.
Megvan. És ahogy én azt sejtettem, szivatós a pálya. De előttem nincs lehetetlen. Na. 78.858. Jó, harmadik neki futásra ez is meglett. Ezeket azért mondom el, mert a végeredmény az úgy fog kinézni, hogy csak a nyertes próbát hagyom meg. Jó, éjszaka. Na nézzük. Jaj, de jó, éjszaka is van egy rakat. Drift verseny. Miért? Szerezni kell némi hírnevet, aztán tovább menni a sztoriban. Kanyar előtt kell végül is vakarózni. Na, elvileg megérkeztünk. Na. Éjszaka van. Ennek az autónak egyébként most érzem, hogy kurva jó a matricázása, meg minden, az a rot háromszög a hátsó üvegre miért? Azt nem értem. Már azzal rohadt háromszöggel szemezek azóta, hogy fölraktam ezt a mintát az autóra. De nagy jumpy voltál. Nagyon figyelgetni kell azt a hülye térképet. Na, ahogy itt becsatlakozzanak a versenyben a rendőrök. Bár tök mindegy, versenyről van szó. Kötött pályán mozgunk. Hát, hogyha pont ott van a rendőr, akkor bizony nincs mit tenni. Ó, és most jön a driftelő szakasz, ahogy látom. Mikor törtem össze ennyire az autót? Ja, az ilyenek miatt, értem. Elfelejtettem, hogy az autóknak a kasznia sokkal kényesebb éjszaka. Ez a való életben is így működik. Nappal törhetetlen a kaszni. Éjszaka alatt papírból van. Na, itt van-e? De még nagyon kellettél a verseny végére. Foglalkozz inkább a többiekkel. Én olyan gyors vagyok, hogy engem nem érsz utol úgyse. Na. Oké, ez megvan, következő verseny, de ez már megint drift. Az anyádat! Oda kéne érni
a versenyhez még a rendőrök előtt. Na, hát ez így izgalmas lesz. Éjszaka drift rendőrökkel a seggemben, mert biztos, hogy lesznek rendőrök, és az autó is majdnem félig össze van törve, legjobb párosítás valaha, és 140 ezret kell összecsúszkálni. Jó, hát ez a majdnem félig egy kis túlzás volt. Nem volt... Nem korai ez egy picikét? Picit, mint a korán jöttél volna, nem? A játék meghallotta, hogy rendőrökkel a seggemben fogok driftelni, és úgy is lett. De legalább rendőr is driftel, ha már nem hagy békén. Az anyádat. Kövek! Jó, hál' Istennek! Jó, legalább a kitűzött pontszám megvan. Pá! Na ez csúnya lesz! Aaaaaaaj, és nem! Úristen, de jól nézett ki! Jó, és akkor most kéne lerázni őket. De jól nézett ki az a nagy kanyar végére.
Hogy az anyámba kéne ezeket lerázni. De mindenhol rendőrök vannak. Hagyjatok már békén. Na, mondjuk itt level 3-on. Akkor ilyen autókkal jönnek. Kicsit nehéz dolgom lesz. Kéne egy ugrató. Várjál. Menjünk a klasszikus helyre. Az el kellett volna, hogy forduljak. Az anyádat! Szerintem ebből a klasszikus lesz. Az anyádat, úristen! Remélem nem úgy működtök, mint a... Hard Pursuit-ben, hogy bementek elém meg a Most Wanted-be. Bementek elém, és akkor benyomjátok a rohadt izét, szökés drótot. Köszi. Na gyertek, mocskok. Hát ez kiugratott. Ez új. Ez bizony új, eddig ilyet nem csináltak. Tanulnak a mocskok. Ezt ne. Ez még kellett. Marha jó. Ez meg fejre állt. Nem, inkább nem állítanám meg az autót, ez nem az a fajta, ami csak úgy megáll kérésre. Nem elég. I'm checked and I can't find anyone who'd be bothered to help.
tap out of this chase. Get this car fixed. It's not my problem. Copy. Ez elég lesz! Jó, leléptünk. Itt van a ház mögött a rendőr. Jó, elment. Tipli. Ennyi. Some nights it's just about getting out there and doing the hard work. Puh. Na, király. Nekem ilyen ezek villogósak nem kellenek. Nyáj! Adjad ide! Jaj, ezt is adjad ide! Kis tuning. Jó, Úristen! És milyen új passzívom van, várjál? Ja. Hát ez most nekem nem kell. Jó, és akkor a gumik. Meg ilyen pro kellene, de olyan, ami így egy picit elmegy a drift irányba. Hát konkrétan ezt kéne, hogy felrakjam az autóra. Így. Nem performant. Ja, mert rakhatok be az autóba új motort. Ja, hogy ja. De hát ez 254 000 az új motor bele, a legnagyobb, amit most be tudnék rakni. Nincs is rá pénzem. Na nézzük meg éjszaka, mik vannak. Itt van egy verseny. Menjünk ki. Versenyzünk még egy picikét. Tehát nem úgy van az. Jó. Na, elvileg... Ez egy sprint verseny lesz. Meg kéne nyerni elsőre. Enni fog. Kb. Már nyertünk is. Jó, erről nem akarok beszélni.
Erről se. Jól leadtam a többieket. Meg a rendőröket is. Hova? Okay. Jaj! Jaj, de rossz volt! Úristen! A térképet néztem. Látom, hogy villognak a rendőrök. És pont bele fogok szaladni, nézd meg. Jó, nyertünk. Ez? Szintén egy sprint verseny. Az a baj, rohadtul össze van törve az autó. Most már tényleg félig van a HP-ja. Úgyhogy nagyon óvatosan kell menni. Mögöttünk van, még véletlenül se tudjak rögtön javítani. Döntsd már el, hogy mit csinálsz, elfordulsz, hogy megállsz keresztbe. Ez több volt, mint érdekes. Jó, csak megfogott. Menj már anyádba! Te is! Még jó, hogy mondtam, hogy óvatosan kell menni. Erre minden autónak neki megyek, vagy háromszor. Ez viszont már nagyon kellett. Az autó, hogy honnan került oda?
Néha úgy érzem, hogy az arcomba spónolnak le a civil járművek. Csak hogy tutira neki menjek valaminek. Na. Au! Ez az! Egyenes kéne. Ez annak tűnik. Ez is megáll a kereszteződés közepén. Meg ez is. Hallod, ilyen a mesében nincsen. Hallod, ebbe a játékban direkt ezt programozták bele, hogy a civil autók megálljanak előtte. De hogyha ki akarnám kerülni, akkor kijönnek. Ugyanúgy nem állna meg. Még nem fordult el az autó. Javítani nem. Akkor a kútnak a közelébe sem menjünk. Ó, de jó. Na. Hallod, most mentem el a rendőr mellett, és azt írta ki, hogy megléptél. Gyertek minél többen, azt szeretem. Piszket a kezem! Jó, ez... körverseny. Ezek most megint le vannak zárva. Why?
Miért vannak néha lezárva, néha meg nem? Értem én, hogy... Mindegy. Éjszaka van lezárva. Szóval kellene nekem egy safe house. Szerintem tök mindegy, hogy melyik. Ez milyen verseny? Ötös hit kell hozzá, hát köszönöm. Hol van? Tök jó egyébként, mert nem lehet gyors utazni. Úgyhogy... Azért, hát mondom, van itt közelebb is. Hát azt írja arra két küldetésre, hogy nem elérhető éjszaka. Nézzük, milyen autókat kaptunk. E nem kell, de nem rossz. E se rossz, de nem kell. E sem rossz, de nem akarom vezetni. Úristen, milyen autókat kapok, te jó ég. Jobbnál jobbak. Feltételezem, attól függetlenül ezeket meg kell venni. Na, szóval azt hazudta nekem a játék, hogy... Akkor menjünk ki nappal, nézzük meg, hogy kint a városban lekerül-e a küldetésről a lakat. Lehet akkor kellett volna oda menni, amikor nem volt rajta. Milyen érdekes. Most nincsen rajta. Nézd meg, jön a rendőr, és leszarja, hogy 220-szal mentem. Miért? Mert nappal van. Jaj, ugye nem. Elvileg ide nem fog kelleni olyan autó, ami terepre van kialakítva, ugye? Néztem a csúszkát, és... Elvileg jók vagyunk. Ó, az a Subaru de jól néz ki, úristen. Jó, bejönnek a terepversenyek, hurrá! Let's hope you got more to offer than that washed up mechanic. Most tökre úgy érzem magam, mint hogyha forzáznék. Mert abban vannak ilyen versenyek. DBV elderingezik, ahelyett, hogy én is azt nyomnám. Be kéne fejezni már. De amikor az a felvétel készül, kim van az elderingből 18 rész. Az, hogy privátban mennyi van nekem, az már más kérdés. Sokkal több van feltöltve privátban, mint amennyi kint van publikusban.
18-ig van kint. Segítek. Ma 40 fölött járok. Ezt a harmadik nitrót nem kellett volna elnyomni. Sok értelme nem volt. Levegőben voltunk. Nem rajongok egyébként ezekért a terep versenyekért. Aszfaltot jobban szeretem. A Need for Speed az mindig ilyen aszfalt versenyes játék volt. Ha a terepre vágyom, akkor dirt. Ez meg itt forgolódik. Nice driving. Tudom. Nice Driving 19 000, úristen, legyen 20. Meg se érte. Nem valami sok pénz. Wait! What the hell? It's not his fault. I told him to leave. You what? Why? Like the man said, I'm selective about who I do business with. And you are? The person you were really trying to impress. Your grill is on its way to Rivera's garage. Who told you I was staying there? That app on your phone isn't just a cop scanner. Well, not for me anyway. You hacked it? I made it. I'll find you when I need you. De jó. Meghackelted a telefonomat. Jaj, de jó nekem. Jó, hát akkor ezzel megvagyunk. Ez pedig... Hát ez ilyen driving story, de ez engem most nem biztos, hogy érdekel. És új verseny. Úristen. Azért jöttek be ám új versenyek most megint, ha jól látom. Na jól van. Ide szépen visszaszaladunk a garázsba. Jó sokat haladtunk egyébként a sztorival. Megcsináltunk egy terepversenyt. De jó! Na, jó van srácok, akkor visszajöttünk ide. Közben Lukasz beszól nekünk. Ne szóljál bele. Úgyhogy majd legközelebb... Hát nem tudom. Ó, oda nézi. Itt lesz a következő sztori küldetésünk. De ezt miért nem tudom elindítani? Meg garázsba vagyok nyilván azért. Jól van. Legalább tudunk haladni a sztorival, úgy látom. Meg itt is itt van. Ez, mondjuk ez is driving story. Jó, hát... Szerintem akkor a következő részre az lesz a terv, hogy kijövünk, megcsináljuk a driving story-kat, és hogyha azzal megvagyunk, akkor tovább visszük a story-t. Hogy azzal is haladjunk. És majd utána megnézzük, hogy mennyi időnk lesz különböző versenyekre. Na, hát akkor srácok, ennyi lett volna már a Heat. Sziasztok!